megállapítom, és mindenki tisztelettel köszöntve megállapítom, hogy a testületünk határozott képes. A két jegyzőkönyv hitelesítőt szeretnék kérni. Ki volt legrégebben a jegyzőkönyv hitelesítő? Magamat nem ajánlom, én vagyok a legmacerásabb. Megtanulhatók. Jó, akkor... Henry és a Gábor voltak. Akkor most Olivier ért meg a Marion szeretném. Nem, Ani ment, akkor jó? Ugye a Marion nem? Jó, akkor akik egyetértek a nézőknek teljesítettek, azt köszönöm szépen. Jó, attól még megyünk előre. A kiküldött napirendi pontokat mindenki megismerte, az egyetértetek, ezek folyamán végigmentünk, ezt hangul a testület elfogadta. A napirendek előtt a napirendi javaslat a tájékoztató lejárt határidejű határozatok végrehajtásáról láttak, a kiküldések előtt szeretném kérdezni, hogy sikerült elolvasni, és hogy elfogadjátok-e csak egy egyetértői kérdőjelzést kérek, amennyiben igen. Akkor ezt a testület megtette. Köszönöm szépen, és akkor meg is érkezett vezető óvónőnk, Kornélia, úgyhogy megkérnénk, hogy az első napirendi pont a baranguló, a beiratkozása, időpontja, felvételi körzet, heti nyitvatartás, nyári zárvatartás idejéről és a 2020-21 éves nevelési évben indítató csoportok számáról szeretném, hogyha a vezetőhoz tájékoztatná tisztelt testületet. Először akkor a beiratás időpontjáról egy néhány szó. Ezt a törvény szerint április 20 és május 20 között kell megtartani, és az idei évben én a május 13-tól 15-ig terjedő időszakot választottam ki, ez 3 nap, 9 és 16 óra között. Május 13-tól 15-ig. 9 és 16 óra között. Én azon gondolom, hogy ezt úgy is diáltátok. Nekünk kötelezettségünk van ezzel kapcsolatban, elfogadjuk majd. Nyugodtan mond tovább, jó? Persze, tehát az óvoda heti és éves nyitvatartás ideje. Jelenleg az óvoda 10 és fél órát tart nyitva pontra. 6.30-tól 17 óráig, és én azt javasolnám, hogy ezt továbbra is maradjon így. A nyári zárvatartás idején a szokásos 5 hetet javasolnám, július 20-ától augusztus 19-ig terjedő időszakot. Az óvoda jelenleg 3 csoporttal működik, és én azt javasolnám, hogy ez maradjon is így, hiszen tele vagyunk egészségesen, tehát mindenképpen a 3 csoport szükséges. És arra is javaslatot tennék, ez az egyik években is gyakorlat volt, hogy a testület megszavazta azt, hogyha szükséges, akkor tehát itt el vannak írva a határozati javaslatban az óvodai létszámok, tehát itt az van, hogy az óvodai csoportok maximális létszáma 25 lehet. Viszont azért elő szokott fordulni, hogy az idei évben erre nem volt szükség, de az eddigi években minden évben különbözhetjük ezt a maximális létszámot 20%-kal a lehetőséget elérni. Tehát én azt kérem, hogy ezt a lehetőséget az idő is tartsanak nyitva a képviselőknek. És 33 gyerek születik ebben az emberben. Szeptemberig azért hozzáteszünk. Sok remény lesz az is. Azért mondom, szeptemberig van az előtt. Mondjuk ők nem egy dolgok, de nem egy dolgok. De nem kell megtenni. Igen. Viszont nem tudom. És ennyi. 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 Lépjünk akkor tovább, hogy a vezető óvónőnk itt elmondta az időpontokat, hogy mikor van a beiratkozás, mettől meddig van a nyári szünet, elmondta, hogy napi 10 és fél órában van nyitva az óvoda, a 3 csoport a szükséges és a csoport létszámnak az eltérítésére lehet, hogy ebben a határozatban azt hiszem minden ilyen módon össze van foglalva. Kérdezem, hogy van a testületi tagoknak a vezetővonal felé kérdés? Nem is kérdés, csak köszönjük szépen a munkát indultál, én a oldalban minden rendben van, és szeretném érezni, hogy ezt a javaslatot már a tárgyalatot és szeretnénk átadást kérdésülni. Jó.
kérdezem. Semmi ilyesmi nincs, amit lehetne, persze. Jó, akkor... Ezért köszönjük szépen valóban a akkor gyerekekkel való törődés. Javaslatot teszek a kiküldött határozat elfogadására. Testület egy hangból, ami elfogadta. Kérdezem, van-e még egyéb kérdés a óvonők felé, vezető óvonők felé? Én tudom azt kérdezni, hogy van, amit ön szeretne még, mert hát az én kötelezőn kívül nekünk elmondani, hogy valami kérdés, vagy javaslat, vagy ami ugye a testület előtt kéne, hogy elhangozzon, amiben tud segíteni a testület. Hát igazából ami nagyobb feladat áll most előtt jön, ezről már a költségvetés kapcsán szó esett. Az óvodának az udvara az elég 15 éves játékok vannak, és ezek a játékok, az óvoda udvara az elindult most már a vonulás útján. Van két olyan játékunk, amit már használaton kívül kell kérdezni. Tavaly szeptemberben távolítottuk el a csúzát, amikor kirobbant az egyik láb. Tehát ez nem volt baleset veszélyes, nem fenyegetett azzal, hogy kívül, mert nyilván egy csúzának négy lába van, de azért az nem egy egészséges állapot, amikor az egyik aggolyában tolnak, tehát ezt biztos, ami biztos alapon eltávolítottuk, illetve az egyik homokozónk is már olyan állapotban van, hogy azt is el kellett az udvarról távolítani, mert baleset veszélyes volt a gyerekek számára, de nyilván a többi játékunk is, tehát ezek elindulnak egy idő után, és az a baj, hogy ezek borokkívül tenyőből készült játékok, folyamatosan ellenőrizik az állapotukat, de nagyon sokszor ez nem látszik kívülről, hogy el vannak korhadva, hanem csak egy-egy ilyen recsenés, és akkor látjuk, hogy igen, ez már nem alkalmas arra, hogy a gyerekek használják. Ez lesz most egy nagy falat az idei évben. Kerestünk erre lehetőséget, a tavalyi évben pályázati forrást is kerestünk rá, de ha nem sikerül, de ha nem sikerül, ezt az idei évben mindenképpen meg kell oldani, mivel több játék, tehát ezeken kívül van már több olyan játékunk is, ami korlátozottan használható. Most az meg egy óvodás gyerek számára azt gondolom, hogy nem opció, hogy itt felmehetsz, ott felmehetsz, de ott ne kapaszkodj, hanem nyilván ezeknek a játékoknak olyanoknak kell lenni, amik biztonságosak és az intenzív igénybevételt és bírják. És hát ami még egy nagy kérdés, hogyha hozzányúlunk majd a ütéscsillapító talajhoz, jelenleg műtéglákkal van ez a ütéscsillapítás megoldva. Én arra törekszem, illetve azt szeretném, hogyha ugyanattól a gyártótól szerezhetnénk be a játékokat. Ez lehet, hogy nem a legolcsóbb, viszont azt gondolom, hogy 15 év alatt bizonyítottak ezek a játékok, hogy tényleg nagyon jó minőségben dolgoznak. Illetve hogyha volt ilyen kisebb meghibásodás, akkor mindig partnerek voltak abban, hogy egy-egy olyan alkatrészt, amit mi nem pótolhattunk, csak ők a pótolják, illetve talán így megúsztuk a burkolatcserét, mert hogyha nyilván ugyanoda nem tudjuk visszarakni, mert azóta ezek a játékok már változtak, de majdnem ugyanoda vissza tudjuk rakni, de nem kell annyira megbolygatni az ütéscsillapító talaj, én bízom benne, hogy akkor nem szükséges, mert ő az egy nagy terület. Igen, tehát nagyon sokba kerül ekkor a területet, ami nekünk van. Nem szívesen vállalnak el gumitéglázással, tehát ez mindenképpen nagy tétel is sokba kerül, és elég bonyolult a megoldása. Tehát mindenképpen ebben majd a testületnek a támogatását kérni, hiszen ez egy olyan tétel, ami azt hiszem, hogy ezt mondjuk. Hát ez több millió forintot. Maga a játékokat tavaly nyert, az olyan kis 2,7 millió volt, de nyilván ez, amikor meg megrendeljük, akkor tudjuk ezt tudni. Hát az ütéscsillapító talaj az majd akkor látszik meg, hogy mennyire fog kerülni, hogyha ha hozzálátunk, és felfigyeljük a játékot, hogy milyen állapotban tudjuk ezt visszaállítani. Úgyhogy ez az a nagy történet, amit a nyáron szeretnék mindenképpen megoldani a nyári zárásokat. Marian képviselőtársamnak van egy bemegyőket, hogy mi lenne, ha egy ilyen jótékonysági eseményt rendeznénk tehát az óvoda javára, amit sem mondta, a képviselőtestületére. Most volt itt van, valahol felvettek a nyugdíjas hölgyet. Szerintem, jó, várjuk meg a faluk problémát, mi adódik. Hát azt most majd még egyszer ki fogja kérni. Azért mondom, hogy még azért, hogy mi előre mennek, hogy nem lenne baj, hogy azt nem baj, igen. Persze, és igen, én szerintem nem új szülőket, de mondjuk a gyerekeink, csináljuk valamit. Lehetne egy PR-kás, hogy így. Igen, találni a
kimondja, és azért a gyereknek van is lehet. Tehát akár a gyerekkorral is össze lehet kötni, persze. És akkor a délutáni eseményt. Surány Pócs megye, szülők ott vannak, nyug minden. Meg lehet, megpróbáljuk valamit összerakni, mégis fontos információ ez, hogy tudjátok, hogy ugye minden évben a játékoknak megvan a felülvizsgálat, a szabványossági felülvizsgálata, tehát ami a településen található, most ugye két játszótér, illetve az óvoda, az folyamatosan felül van vizsgálva. Most én minden itt hozzáférem, hogy ez az AKER, vagy ACER nevezetű? Az ACER, ők gyártják a játékot, a tűzzel szoktam. Tehát őket szoktam, mert hogy ők elég olcsóbbak, tehát bárki. De a játékok gyártásnak. ACER. Ők voltak ugyanis szemük, az ahogy csináltuk, ugye? Hát még Martonás. És a mi játékainkat ők csinálták, és igazából rendeltünk, tehát az egyik homokozónkat ők csinálták, a másikat azt egy másik cég. Valamennyivel olcsóbb volt, de gyakorlatilag a minőséges okkal hozzá, tehát már kellett javítani az új szemokozókat. Még azért ezek a játékok intenzív igényvernyétel mellett 15 évet kibírtak. Ez egy akkornyára vagyunk. Jó, köszönjük szépen. Van még valami? Ha nincs, akkor köszönjük, hogy elfáradtál meg. További jó munkát. Köszönjük. Kitartást a gyerekek mellett. Köszönöm. Jó, következő napi rendi pontunk a költségvetési 2019 évi költségvetési rendelet módosítása. A pénzügybizottságban megtárgyalta a bizottság, nem tudom, Marian szeretné hozzászólni. Igazából köszönöm szépen, végig szaladtunk a tételeken, semmi olyan jelentős eltérés, vagy olyan típusú módosítás nincs benne, ami nem lenne egyértelmű, úgyhogy a bizottság minden egyhangúan támogatta az elfogadását. Kérdezem a testvéri tanúsnak, hogy van-e ezzel kapcsolatban kérdés vélemény. Ha nincs, akkor javaslom elfogadásra a rendelet módosítást. Egyhangúan elfogadta, és köszönöm a vélemény. Hármas napi rendi pontunk a közbeszerzési terv elfogadása, 2020. évi közbeszerzési terv elfogadása. Szintén a Településfejlesztési Pénzügybizottság tárgyalta a meglévő jogszabály alapokon nyugvó közbeszerzési terv lett beterjesztve. Gyakorlatilag az idei év nem tartalmaz olyan anyagot, ami külön kiemelendő, abban elbeállapodott meg a pénzügybizottság, hogy a esetleges bejövő pénzek lehetősége, mert a projektek megindításánál a közbeszerzési terv módosításra kerül annak aktuális létében. Így van, tehát igazából a nagy folyó projektjeink, meg a működésünk, az idei költségvetésünket maximálisan betáblázzák, úgyhogy egyéb bevételi forrás hiányában nem tervezünk közbeszerzést, tehát ha megadódik valami, akkor újra tárgyalunk. Jó, köszönöm szépen. Valakinek még véleménye? Hozzászólása nincs, akkor kérem, aki egyetért a közbeszerzés tervhez. Egyhangulag a testület elfogadta, köszönjük. A negyedik napi rendi pont a bizottságoknak, ugye, a munkatervéről, ahogy elnézem, az első a Környezetvédelmi Bizottság, nem tudom, Gábor szeretnél? Hát, akkor van egy kérdés a munkatervvel kapcsolatban valakinek. Én nem tudom, ismertessen-e a munkatervet, ehhez ragaszkodtuk. Van pár projekt, amit úgy elindítottunk, vagy hát útnak indult. Ugye van bőven tennivalónk, és ugye ezt a munkatervet ezt úgy tudjuk tenni, hogy ez nem az éve megvalósítandó, hanem azért az 5 éves ciklusra. Mindenképp hát sok projektből azért el kéne jutni már a megoldásig. Ugye már a biológiai szörnyűtés kapcsán már beszéltünk, ugye a polgármestert felkértük, hogy ezügyben lépjen.
ugye a közlekedés az szintén előkerült, és hát az elkövetkező hónapokban szintén lesznek olyan fontos témák, amely hát hozzá fog járulni az élhetőbb, tehát a élhetőbb településhez. Nem tudom. Nem tudom, hogy ez határozatban fogadjuk el csak? Egy határozat javaslatban, hogy ez Akkor meghallgatjuk a Olivért. Köszönöm, de a szót nem különösebben szeretnék semmit hozzátenni, a kiküldöttenekben az alap dolgok látszanak. Már az idő egy kicsit ezt a tervet felül is írta, lesz rendkívül ülésünk majd márciusban. Haladunk előre, megyünk előre, szervezzük a oktatás, kultúrás és sportéletet. Köszönöm szépen. Hancsonyának? Ugye a végig van írva, szerintem elolvastátok. Jó, csak hamar van egy bocsánat. Én maradtam, köszönöm szépen. Én csak azért is mondok egy pár szót. Tehát én úgy látom, hogy minden bizottság és maga a testület is nagyon sok és nagyon fontos feladatot vállalt magára. A pénzügyi bizottságnak ugye a nagy-nagy feladatai a gazdasági program, az 5 éves gazdasági program, ami ugye április 30-ai ülésekre esedékes. Én szeretném megkérdezni és a véleményeteket kérni, hogy esetleg erről egy hasonló kvázi kötelezettségegyeztetést, mint ami múltkor volt, nem lenne érdemes tartanunk, ahol mindenki jelen van, és nem pedig külön-külön vitatgatjuk meg, aztán pedig tudom, hogy ez alapvetően a hivatal rakja össze, de miután a pénzügyi bizottságnak is tárgyalnia kell, aztán a testületnek esetleg érdemes lenne erről egy ilyen egyeztetést tartani, ami nem testületi bizottságülés, hanem egy olyan hasonló jó hangulatú és sikeres, mint a múltkori. Én nem zárok volna ebben, mert rövidek és hatékonyak leszünk. És szerintem teljesen jó, hogy egy jó. Jó, és egyébként hát igen, amit ugye a pénzügyi bizottságnál és ezért aztán a testületnél is nagy falatok, a gazdasági program, a HÉSZ, az adókoncepció, ezek úgy érzem, hogy elég nagy és szép feladatok lesznek. Bízom benne, hogy tudjuk ezeket jól együtt csinálni. Én csak ennyit szeretném. Jó, köszönöm szépen akkor a bizottság elnököknek, akkor így együttesen a bizottságok munkatervét javaslom elfogadásra. Egy hangulat a testület elfogadta, és köszönjük a bizottságok munkáját előre is. Én mégis úgykor néztem, még nem elérhető a honlapon a bizottsági munkatervünk. Ugye az ügyrend sem volt még elérhető. Nem. Akkor ez most már elérhető. Jó, 5-ös napirendi pontunk, ha beszámol a közterület, nem lévő közterület felügyelő. Volt valamennyi munkája még 2019-ben. Na, a Filipnek kérem, akkor Filipen. Hát megpróbáltam összeszedni az iratok alapján, hogy milyen típusú eljárások voltak, amiket a közterület felügyelőről lefolytatott, illetve hát alapkövettem az ugye a korábbi években is volt egy beszámolója, hogy annak alapján annak a gerincéknek hagytam, ahhoz nem voltam, ami a feladatokat illeti, azok nyilván a 2019-es évben itt voltak, amik itt felsorolás szerűen szerepelnek, illetve azok a nagyobb típusú eljárások, amik ugye bóckod itt a településen, amik ugye helyi rendeletben vannak szabályozva, és amik a betartására a közszerület felügyelőnek figyelni kellett. Azok alapján állítottam össze ezt a beszámolót. Néhány statisztikai adat is szerepel benne, az eljárások számáról, a kiszabott bírságösszegekről. Tehát ez egy ilyen nagy átfogó
beszámolva arról, hogy tulajdonképpen mi is a közterület fölkerül dolga a településen. Megpróbálok válaszolni, nem biztos. Ja, nem. Amit kérdeznék, hogy ugye legegyszerűbb, ha jegyző, mint a törvényesség őre tájékoztat minket, hogy március 1-től ugye egy csomó szabálysértés a kormányhivatalban a rendőrséghez, műszaki ügyek a településtől, hogy a helyi bírságok azok viszont továbbra is ugyanik maradnak, igaz? Jó. Akkor oké, hogy nincs közterület felügyelőnk, de akkor mit tudunk csinálni? Mert én azon szomorkodom, hát igen, valahol szomorkodom, hogy én azt gondolom, vagy úgy látom, hogy avar és kerti hulladék égetésből simán több bírságot beszedhettünk volna, teljesen joggal. Hát, hogy szerint, de meg sőt, Tíme írta is valahol, hogy az üzenképtelen járművek kapcsán, de ezt gondolom máshol, más területeken is, akár a rendőrséggel jobban vagy aktívabban együttműködve, szerintem lehetne egy kicsit izmosabban beszélnünk. Vagy most tudom, hogy nincs közterület felügyelő, ezért kérdezem, hogy van-e erre esetleg más lehetőség. Amit mondanék azért minden az avar és kerti hulladék kapcsán szerintem azért nem, azért alkalmaztalnak Robi elsősorban a figyelmeztetés, mert a tavalyi évben lett ez szigorítva. Tehát július 1-től lett megszigorítva, mert korábban minden hétfőn is még kellett égetni. Arra tekintettel, hogy át kell állni az emberek gondolkodásának, és mindenki tudja, hogy mostantól kezdve nem lehet minden héten égetni. Ezért nagyon sokszor csak figyelmeztetett. És ha oda ment és figyelmeztetett, és az illető eloltotta a tüzet, akkor nem bírságot valószínűleg. A 40 ezer forintos az nem tovább égetett az elüntetlen. Meg nyilván jogos volt, tehát ez nem... Hát az idei évben, ha nem lesz közterület felügyelőnk, rövidesen, vagy a közeljövőben, akkor ezek nagyon, a bírság kiszabás az nagyon megnehezül, de azt is mondhatom, hogy ellehetetlenül. Mert hogy a jegyzőnek továbbra is van hatásköre az igazgatási bírságot kiszabni, de annak az eljárásnak a lefolytatása sokkal bonyolultabb, mint hogyha köszönöm, hogy oda megy és helyszínen intézkedik. Tehát, hogy én nekem akkor esetleg nem is tanúkat kell nem hallgatni. Tehát, hogy sokkal kötöttebb eljárás az. Tehát nem biztos, hogy csak valaki betelefonál, vagy akár mondjuk azt észleli, hogy szombaton égetett valaki, és hétfőn ide szól, hogy szombaton ez is ez égetett, akkor a törvények alapján nem biztos, hogy meg fogjuk tudni bírságot megszűnni. Ezért kérdezem, hogy jelen esetben milyen lehetőségek, illetve milyen módok vannak. Hát a leghatékonyabb az a közterület. Van a közterület felügyeletről szóló törvény, és vannak olyan dolgok, mint például az üzemképtelen gépjárműnek elszállítása, amit mi nem vehetünk meg. Kizárólag a közterület felügyelő jogosult erre. Ha nincsen közterület felügyelőnk, akkor nem is tudunk intézkedni. Tudunk intézkedni, csak nem helyben. Tehát tudunk feljelentést tenni, meg csak nem olyan egyszerű. Ugyanez volt a szituáció egyébként az ajánlatokkal is, hogy a Robi a figyelmeztetést alkalmazta az első időszakban. Ehhez viszont a lakosságot is kellene az igen aktív közreműködéset, mert a legegyszerűbb, hogyha a szomszéd megkéri a szabálysértőket, ugyan tartsd már be, hogy szombaton déltől három csönd, aztán utána meg lehet csinálni, mert mindenki megérti, hogy kell csinálni, de hogyha ha egymást egy kicsit megpróbáljuk figyelmeztetni, talán nem kell büntetni. Amúgy jelentkezőt tovább is nagyon szűkösen. Nagyon itt a főváros és a kormányhivatalok elviszik, hogy az egyveleket. Mert a főváros, hogy a 3. kerületben nagyon sokan bementek, tehát ott a cserék miatt, és itt volt, egy 3 hete volt itt a járási hivatal vezető, és mondta, hogy
olyan státuszok vannak, hogy 7 vagy 8 embert gond nélkül föl tudnak venni, és az itteni fizetésekhez képest majdnem a 40-50%-kal több. Tehát ez hogy mennyire fogja meg, mennyire leszünk képesek megtartani a munkáján ezekért a pénzekért, ez egy nagyon-nagyon kardinális kérdés lesz a jövőben, mert középfokú végzettséggel is már simán viszik az embereket a kormányablakok, és ezt szerintem a kisebb kormányzatokat ezzel kifogják. Itt esetleg egyébként az teljesen kizárt, vagy nem értelmezhető, hogy szigeti közterület felügyelet, tehát hogy több település alkalmazzon egyet magasabb bérért. Erről volt szó másfél hónappal ezelőtt a 5-ös szörtülésen. Ott elő is készítettek egy anyagot, nem egy emberről, hanem egy 3-fős vagy 4-fős brigádról, amivel kompletten Leányfalú, Tajtótfalú és ami közterület felügyelőként esetleg még tudnapoknál is nyitott volt erre a történetre, de aztán ez elvált egy kicsit, nagyon költség volt, amit nagyjából ki, tehát egy nagyon korrekt költségvetést csinált rá az ember, de ott is ott meg a dolog, hogy 4 ember kellene, és nincs az az ember, aki ennyi pénzre. Jó, de hogyha azt mondjuk, hogy nem Leányfalú meg Dunabokmány, hanem Szigetmonostor, Surány, Ebből a Monostor kapásból kimaradt, ebből a megbeszélésből azt mondta a Zsolt, hogy köszönjük neki, ez most jelen pillanatban meg van oldva. Tehát őnek ki van közterület felügyelője. Ezért nem is akart ebbe a közös dolgokat. Meg lehetne próbálni kisebben, és akkor nem kell 4 ember, hanem gyakorlatilag 1 ember elég lenne a 3 településre, kis túlzásra. Egy nagyon picit, tehát hogy nem jó, mert hogyha Vöröskő útra föl kell menni Tahiba, tehát gyakorlatilag az majdnem a Vöröskő, és mondjuk Surány 4-be beszólnak. Tehát hogyan osztod be a közterületnek felületnek? Ez volt a legnagyobb akadályban, többször beszéltünk róla, hogy osztod be, hogy a közterület felügyelő kinél intézkedjen és milyen módon. Tahi Leányfalú tele van a súlykorlátozásos utakkal, azokat vadászták folyamatosan, és abból volt a legnagyobb bevételük, mert ugye aztán 7,5 vagy 5 tonna alattiakat már nem engedik, és nem engedik be. Tehát ez egy nagyon jó gondolat lenne, ha lenne tényleg ember, valamilyen módon, mert akkor gyakorlatilag két gépjárvű átfedéssel meg lehetne ezt a területet játszani. Remélem azt, hogy baj nincs Tahinak, nincs Dunabognálynak, nincs Kisoroszinak, és nincs nálunk sem. Meg Leányfalúnak, meg Pozsonynak. Más hónapban. Pár van? Igen. Mikortól? Most ment el egy hónappal. Már nincs is. Az 2 hétig volt. Az úriember volt, aki összeállított ezt a költségvetési tervet, és utána mondta, hogy köszönjük szépen, 2-szer annyi pénzre elment Pestre dolgozni. Tehát, hogy itt gyakorlatilag települések maradnak, akkor közterület felügyelő nélkül, de lesz a kérdés. Különleges, hogy tudom, hogy ez a bértárna megszabja. Ez egy intervallum, ugye? Igen. Van arra út, hogy ezt a bért kiegészíteni, és esetleg valami jobbat kínálni? Tehát, hogy... Lehetne, hogyha lenne bevétel az önkormányzatnak. Nem, de majd, hogyha... Jó, mint vagyok, aznak önkormányzat. Tehát, hogy nyilván szükség van rá, tehát, hogy akkor van, tehát, hogy efelől megközelíteni a dolgot nem lehet? Nézd, én azt gondolom, hogy nettó, most csak mert a bruttót a senki nem érdekel, mert amit készhez kapod. Tehát azért a nettó 250 fölötti pénzről beszélünk, és közben vannak itt a hivatalon belül, akik még ezt a bért sem érik el. Tehát ez egy nagyon kemény, igaz, hogy más munkaköri leírás, tehát, hogy nem tudom, tehát ez az egész köztisztviselő és a közalkalmazotti bértábla, ami ki van találva ott magasságban, nem jó. Alul finanszírozott. Tehát itt ez a legnagyobb probléma ezzel a történettel, hogy a rendőröket nem tudod, tehát akik voltak, hogy azt mondták, hogy ők van a nem rendőrség, hanem a fegyveres testületekből, mert is akarnak. Tehát az embereknek egy kicsit előbb van a konfrontálódásban. Tehát inkább így tudom megfogalmazni, sokan ezt mondják. Ja, hogy akkor ki kell menni, és akkor... Tehát most nem találtunk, nem érkezett egészséges pályázat rá.
tehát én azért próbáljuk meg szerintem tovább is noszogatni ezt az összefogásosat, mert ha nem négy, hanem csak kettő, és akkor mondjuk, akkor már, ha ketten vannak, akkor már csak le. Én azt gondolom, hogy a semminél a valami mindig több. Tehát, ha nincs 0-24-ben Pócs megyes Surányban közterület felügyelő, de mondjuk egy héten háromszor van, előre nem kiszámított módon milyen háromszor, de az pont három nappal több, mint a nulla. Hát, vagy esetleg részmunkaidő valamit. Hát, most igen, tehát, hogy próbáljunk meg több lehetőséggel. Jó? Jó. Köszönöm szépen. Jó. Viszont ami település üzemeltetésben volt a Bodorúdnak kiosztam jegyzőasszony itt az elején felsorolt, ezeket most ti végzi el akkor. Is. Szóval, hogy szét lehetett osztani. Na, jó. Tehát, hogy akkor nem maradt el a paklan terület. Köszönöm. Ezt határozott? Igen. Ha nincs kérdés, akkor kérdezem a kérdőtesteket, hogy is a beszámolók fogadjáját. Köszönöm szépen, akkor ez megfogadja a megjelent a testület. A hatos a közlekedés, közösségi közlekedéssel kapcsolatos előterjesztés, amikor elmondom, akkor te szeretnéd elmondani. Igen. Ugye a módosított előterjesztés, azt én a pénzügyi bizottságon már mindenkinek ismertettem. A pénzügyi bizottság egyhangban elfogadta a módosított határozati javaslatot. Ezt a képviselőtestület is elfogadja, amit már a pénzügyi bizottság jóvá hagyott. Ez a kérdés. Jó. Ha elfogadjátok, Gábor, felterjesztettem, hogy elfogadtuk, és akkor ti. Akkor ez megy a maga útján, és a feladat az megvan. Nagyon volt a borány és a buszmagáló az átkodó. Hetes a napirendi pont a megyeri fasor útépítésének megkezdéséről. Ugye beszéltünk róla a múltkori ilyen egyeztető megbeszélésen, akkor a kialakult viszonyok alapján, akkor, hogy el tudjon indulni a két szakasz, a Csillagtér és a Csendes, illetve a Csillagtér és a Napsugártér közötti szakasz, akkor ehhez kellene a testületnek a támogatása. Én a minisztériumot kergetem a Csillagtérrel kapcsolatos dolog. Egyelőre azt az embert nem tudták megnevezni, aki azt mondja a felelősséggel, hogy ezt a változtatást engedik vagy nem engedik. És melyik minisztérium az, akihez nekünk egész muszáj lebejutnunk most a sokból? A Pest megye, nem sokban, de sok. Tudom. A dilemmát elmondom. Mi ők a dilemmázók. A Pest megye írt, aki a pályázatot. Igen. És a pénzügyminisztérium a finanszírozó. Uh-huh. Ki ebbe a döntéshozó? Ezt nem tudják nekem megmondani. Uh-huh. Voltam már, kértem az országgyűlési képviselőnek a segítségét, és kértem a minisztérium részéről, a Fogácsás úrék részéről, hogy ez a belügyminisztérium, de mégis a pénzügyminisztérium részére adjanak valamilyen kontaktot, hogy ezt a dilemmát hol lehet feloldani. Nem tudják megmondani, gyakorlatilag valahol úgy érzem, a felelősséget nem akarom egyezre bevállalni. Én kértem, hogy tegnap előtt voltam az országgyűlési képviselő, a hatházi úrban, és mondtam, hogy ezt nekem a legkésőbb jövő hét elejé kellene tudnunk, mert egyeztetnünk kéne, hogy tudjunk haladni. Ő azt mondta, hogy ő nem látja veszélyes dolognak azt, hogy a körforgalom helyett egy másfajta kiegyensítéssel olyan műszaki tartalom változás, ami esetlegesen a úthosszát meg tudja növelni, az gondot okozna, mondom, jó, akkor legyen kedves adni nekem egy nevet, aki azt mondja, hogy ezek a változtatások a pályázaton belül átvezetésre kerülnek, és ez alapján tudjuk az utat elszámolni. Ennyi az egész. Jó.
De ha tudtok valakit, én voltam, én meg a vitális esztertől kértem kontaktot, ők azt mondták, hogy megpróbálnak segíteni, a hatházinál voltam, és a pestmenyét is kértem, egyelőre nem kaptam vissza egészséges választ. Tehát nekem ez most gond, mert a Szecsődaniék várják már, hogy ők azt mondják, hogy meg tudják tenni. Úgyhogy egy picit ülem, mert de abban a pillanatban természetesen nem szólok. Jó, mert valami pályázat nincs kapcsolatban. Tehát egy úgy szóval, amire küldöztek munkára, tényleg szóval sikerül bármi, mindig valaki visszatérni, nincs egyszerűen személyhez kapcsolatban. De ugyanazt különben más, bocsánat, az elnök kívül, de lehet, hogy más önkormányzatoknál azért nem zavar. Azért mondom, hogy... Engem az nem zavar, tehát hogy ott, ahol nem vállalták be a pályázatok, mert úgy gondolták, hogy alul finanszírozott a projekt, ott például nem tudják megmondani, hogy hol utalják vissza a pénzt. Hát hogy nincs száma. Tudok két olyan önkormányzat, hogy ott van 300 millió forint ott áll, és nem tudják visszautalni. Mert hát ugye alul finanszírozott lett a projekt a pályázatban. Hát itt lenne rá igen. Rendben értem. De még akkor ez itt egy rövid kitérő, hogy kértem az országgyűlési képviselőket, hogy ha már beszélünk, hogy van egy közel 70 millió forintos költségvetési igényünk, hogy ezt szeretném, hogy ezeknek a bekotlását a kompenzációs alapból, vagy éppenség a BNB-en önerős alapból valamilyen módon meg tudjuk tenni. Ugye kitértem még arra a 22 millió forintos támogatás, kiegészítő támogatásra, ami még az államkincstárnál lebeg. Ott azt mondták, hogy március-április környére kiutalásra kerül az a 22. Egy döntés, illetve a kiutalás, így mondták. Jó? Az teljesen az államkincstár hatás körül? Igen. Nem, pénzügyminiszter. Hát ez ugyanaz. Na, tehát, hogy a pénzügyminiszter dönt az államkincstár, csak ugye hajtja. Jó, tehát itt kicsit elfértünk, de akkor itt van az, hogy a határozat van, hogy akkor kérjük a felhatalmazást arra, hogy akkor ez a két szakaszon a egyeztetett módon a kivitelezésen indulhasson. Egy hangulat testület elfogadta, hogy köszönöm szépen. Egy másodperc, csak be vagyok lassulva. Ez a 7-esben a felünk jel, 7-es, a volt 3 még ilyen. Egyébként, már csak egyébként. 17-es. Van még az ÁSZ, meg az egyebek. De jó. Az egyebek vannak. Hát tudod, nézd csak. Na, csak ott van. Bocsánat, egy kis technikai dolog, de az informatikusok dolgoztak már egyetemben, de csak mutatom, hogy most megint. Jó, akkor egyébként, de kérdeztetek az OTP-en, OTP automata, a levélváltás, illetve még az itt a beszélt, azt hiszem, a osztályvezető asszonya, fő osztályvezető asszonya próbálta lecsapni más település kezéről az ATM automatát. Mi azt írja a levélben, hogy Sziget Monoson nem gazdaságos. És akkor én fölhívtam, mert kollégák se tudták, hogy hol van a Sziget Monoson, akkor ott is van. Olyan eldobozni, hogy megtalálja a legbelsőt. Úgyhogy ha sikerülne volna Zsolttal egyeztetni esetleg, hogy lemond az automatáról, akkor átfogadtam. Azt mondta, hogy ők ezt nem várják az OTP-t, de ha mi meg tudunk egyezni, akkor se fogja megmondani, hogy valami esetleg hogy van. Van egy ABC. Nagyon-nagyon régen. És az ABC-be járatában volt. Azért sajnálom, mert azért itt egy ilyen komoly mozgás van. De azt írja, hogy a bejáratnál a Veszkonnál, a Szigetbejáratnál, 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 és hogy akkor... Jó, de hát most vagy akkor semmi, vagy... Még akkor van ez a
a takarékban, ezekonszorosan. És a kis autók, amik mennek? Az a takarékbanknak a buszosa, amihez igazából áramot kell. Azt még meg tudjuk futni esetleg. A takarékszövetkezettel ugye beszéltünk annak idején, amit leírt a feltételrendszert, az egy kicsit nonsensnak tartok. Elmondhatom, mert egy spányokon meg tudjuk mutatni, de ha más nem, akkor Zorsi biztos, hogy előtődök. Hogy kérnek hozzá áramot, esetleges internetet, mi több, az a lényeg, hogy a közelben legyen egy, ugye a bank szolgáltatás mellé legyen mosdó is. Hát ugye gyakorlatilag, és ők ezért fizetnek alkalmunkat, ha jól emlékszem, ami 300 forintot. Na most azért egy bank ne verje meg ki a szemünket 300 forintot, ha egy parkolási lehetőség közterület használatot adok neki, meg minden egyébet, és egy a heti egy alkalom, maximum szerint másfél-két órát van monostorom, ennyi. Bocsánat, hogy egyébként nem kéne, hogy jó, próbáljuk még egyszer, mondjuk azt, hogy elég, ha két hetente jön, a PRK-nál szerintem minden, ott van wifi-től kezdve minden ára, nem? Ott meg nagyjából. Egy picit máshogy látnám, és én minden egyébként nem tudom, hogy az emberem tisztának, hogy oké, OTP-ben, de tehát, hogyha nem csak az OTP-s a takarék, hanem a futékeknek a vétel, SZD-t, akármi más, mert én szerintem első körben azt fussuk meg, mert... Végül is a 150 ezer szakszom alatt. Tehát tök mindegy, milyen banki van, tehát mindegy, milyen bank. És lehet, hogy az OTP a legnagyobb, most lehet, hogy egyen kisebb bank, mit tudom én, tényleg SZD, MKB, akármi, hát a könnyebben. Nem vagyok biztos benne, sose szerveztem. Kiküldöm minden banknak. Minden banknak. Ugyanezt a levelet. Csak végig csinálok egy sort. Igazából valahogy azt tudja jól beleírni, hogy folyamatosan növekvő népesség van. Pont jó, tehát hogy gyerekek, nyugdíjasok, folyamatosan van rá igény, hogy pénzt vele könnyen megközelíthető parkolási lehetőség van, tehát minden, ami kellett leírtunk elő. 33 gyerek születik szeptemberig. Én megpróbálom az Erste Banknak a szemben leigazgató névvel, hogy fölvenni a kapcsolatot, de jó kapcsolatom van, hát ha ő tud segíteni, hogy az Erste hoz mondja. Vagy megmondja, hogy milyen esélyt. Ez nem olyan minden. Az is jó, hogy több bankot meg lehet keresni, mint aki a hivatalos felkeresni. Ez a megyében elérhető azoknak a Raiffeisentől, az Erste-t, az MK-t. Ki szokták ezt a... Melyik cég üzemeltetőt oda, amelyik eurót is ad ki? Vannak tőle ezek a vegyes automaták, mert ő... Az a... Ami Igen. Azt kell megnézni, hogy lehet, hogy esetleg. Gondoltad, de azt tényleg csak, hogy nem frekventált a PRK-ban. Nem feltétlenül. Nem feltétlenül? Akkor lehet, hogy csak nem látom. Igen, szuper. Ott a hétcsőben van ezt a nagyvárosokban. De ott is inkább csak például a 7. kerületben volt, meg a 9-ben. Akkor majd ezt meg megnézzük. Jó, akkor fussunk már egy kört, tehát hát... Nagyon kellene, mert ez most már... Nem az indoklásukat, hogy nem volt rá keresett, de hogy nem folyamatosan üres voltak azt a bort, hogy nem tudták kivenni pénzt, mert elfogyott. Nem sok kedvenc részem, hogyha személyesen lerúgatom, hogy melyik az a levelben, hogy addig is szeretném felhívni a figyelmet arra, hogy az ATM helyett a bankkártyában történő vásárlás lehetőségnek bővítése is enyhítheti a készpénz felvétel igényt az alapítésnek. Köszönjük szépen! Ha nem érdekel, akkor nem is tudunk róla, hogy mert bankkártyával vásárolunk. Ez egy barátságos megnyilvánulás volt. Kiábrándultunk az OTP-ből, megfogalmazhatjuk. Jó. A egyebekre valakinek még valami olyan, ami... Gábor? Hétvégén beszéltem Judittal a Cibelekházi kapcsán. Ugye ez üzemeltetés kérdése. Szóval ebben az évben nem. De nyitottak a dologra, és hogy ők is látják, hogy erre szükség lenne, ott egy közösségi teret létrehozni, de jelenleg nincsen kapacitásuk, hogy ezt bevállalják. Tehát hogy annyi minden dolog van ebben az évben, hogy ezt nem tudnák vállalni. De nem zárkoznak ez erről el. Viszont azért valamit kéne tennünk az önkormányzat részéről, hogy abból valami közösségi teret azért varázsolni. Most bocsánat, közben amit mondasz, mi most kitakarítottunk tegnap, tehát mindent kidobáltunk. Két kocsit cseréljük a konyhakútból,
lesz egy alsó-felsővel, egy teljesen normális kanyagúton. Ma volt kint a festő, holnap meg a kokára járadott, hogy a belső festés kint a két rész, meg a festés a plusz a terasznál, ugye, amit utólag lettek a teraszlécek. Vették az költségvetésen, és akkor az meg lesz, hogy mennyi, tehát ugye volt a költségvetésen bele a pénzt, tehát azt megcsináltatjuk, és mondom, teljesen bent is mondott, hogy a lécet rakunk körből, csak arra lehessen szögelni, ugye tele vannak fal szövegkel, meg valami képeket, most meg lesz csinálva, most rendbe tesszük, a jövőből ugyanán nagyjából meg is lesz a takarítás, meg a konyha, tehát akkor már így jobban néz ki, hogy nincs egy csomó minden. És a kertek már nem tudom, hogy voltak abban, akkor azt rendben. Már összepakolni. Igen, most még azért már folytatom. Csak közben folytatom. Szóval akkor ugye már korábban beszéltünk arról, hogy azért ezt a teret kicsit barátságosabbá kéne varázsolni. Hogy akkor azért azt el kéne indítani, és hogyha ha felmerülnek lehetőségek, akkor azt, tehát hogyan vitelezzük ezt ki? Tehát, hogyha oda szeretnénk mondjuk egy szekrényt, vagy mondjuk egy sarokülő garnitúrát, hogy mondjuk egy klubhelység alakuljon ki az egyik részéből, akkor ezt hogyan kéne nekünk kivitelezni, vagy hogy ezt a milyen módon kéne? Hát egyszerűen egyeztetünk és megnézzük, tehát mondjuk most teljesen ki lesz takarítva, nem lesz benne semmi, csak egy konyhabútor, elvitetjük a bútort, ami ott van, az összes könyv, minden, tehát üres lesz. Tehát innentől kezdve lehet lerakni, annyi mondja, azt figyelembe kellene, hogy lehet volna szállni, ha tömeg nem szorgalnak, nem tudom, négyen után hatalan, tehát középen ne pakoljuk nagyon, de akár a szablakok alá, vagy valami, tehát az praktikus. Jó, ez is egy szempont, de az is egy szempont, hogy abból azért legyen egy közösségi tér. És hogy ezzel kapcsolatban jutottunk arra, hogy meg kéne próbálni ebbe az évben két rendezvényt ott a Civilek házába tartani, mondjuk egy filmestet, egy tematikus filmestet, ami állna pár alkalomból, és egy könyvbemutatót. Ez tényleg alkalmas azért az a Civilek ház, és itt persze nem akarjuk versenyeztetni a PLK-val, egyáltalán nem ez a... Azzal nincs probléma, tehát egy ilyen vélügyet itt kell hozzá, vászon kell, széket kell. Azt úgyis meg tudjuk beszélni. Azt bármikor fölviszik, most is úgy van, hogyha rendezvény a busztánktól, a fiúk azt a széket visszahozzá. Szerintem szeretnénk lemérni, hogy akkor tényleg megvan az az igény, amit mi feltételezünk, hogy megvan egy ilyen közösségi térnek a létrehozására. Úgyhogy ezt az évben akkor itt tervezzük. De még nem egyeztettem a kulturális bizottságban erről. Nagyon nagy dombák, hogy ezt így most amelyen tényleg komoly munkák vannak, azt kérhetem, hogy a terasz ajtóra is valaki vessen egy pillantást, mert azt elfelejtettétek volna, az állandóan leakadt. Tehát az igen. Nem tudom, hogy az milyen... Leakadt. Igen, tehát nem a varázsból meg szakszerűen nincs ilyen. Igazából hogy fixálni kéne, hogy bukóra ne lehessen nyitni, mert ha oldalirányban van, akkor is ilyen nagyobb felsősarok. Tehát csak így lehet kinyitni. Csak egy állítani. Jó, akkor hogy azt nézd, arra nézel rá, jó, az ég, nem tudom. Mert rendszeresen magad Félúton megpróbálják kinyitni, és akkor valamit egyébként. Hát a félúton kéne nyílni. Nem, ez biztos. Szakmának vagy zárni, hogy hibás működtetés gátot kell rátenni, és akkor nem csak ezzel megoldani. Nekem, szóval valamennyire jöttek volna. Nem sokat, de egy kicsit. Biztos, hogy van erre megoldás, hogy mondják. Hibás működtetés gátot. Na, köszönöm szépen, az tényleg most veszélyesen összeviszonyi. Köszönöm szépen! Most nem látjuk, hogy ezt így az árajánlat. Szerintem is részésről. Mert a másik az, hogy szerint, bocsánat, hogy azért a belső festés, hogyha közén belül van olyan, aki tényleg ezt jól tudja vállalni,
nagyon csúnya, tehát ezt muszáj letteni, fölmászni, a másik ugye nagyon magas a belmagasság. Tehát oda állványozni kell, igen. Tehát kiválja a felelősség. Ez a többi projekten, hát igen. Még a kerítésnél nem megtörténhessük a szerintem ezt most profilval meg kéne csinálni. Jó. Oké, utána, hogyha ez rendben a téma, akkor... Utána majd figyeljük. Kerítés más, ezt lesz. Jó, a kerítés lesz, akkor mi már oké. Nem, az a... Működés. Igen, még van azért valami. Mondhatom? Persze. Nem tudom, hogy jelen egyeztetett már vele Judit, hogy terveznénk, ugye van ott a Globus sorányra. És van az a matáv, régi matáv épület, és amögé szeretnénk egy komposztálót létrehozni. Ami onnan a Liget tértől zöld hulladék berakására és komposztálására lenne. Erről még nem, akkor most... Ez kinek a területe? Biztos? Igen. Meg kell nézni a matárnak az valaki. Tehát a matárat kisajátították, vagy gyakorlatilag elég van egy megértelmezhetően. Akkor ezt kérhetjük, hogy pontosan ott mi az, ami nem önkormányzatilag engedélyt kell kérni, gondolom Ágit. Ezt is megnézem. Tehát a Globusnál a matár épületről. Igen. Ott nincs szem előtt, tehát ott lenne. Normálisan elhelyez. Előtti, az biztos, hogy az önkormányzati. Nem tudom, hogy oda tegyünk egy pozitánat a plac közepére. Ez egyébként egy szépen megalkotott festett, neotextiliában bérelt. Ez egy ilyen modell darab lesz, hogy sajnáljuk a bocs, vagy olyan kompasztára. Egy tíz parancsolattal, hogy hogyan kell használni. De külön van is, ugye? Párban ezt látom. Kicske bokodnál lettem. Nem, kicske bokodnál lettem. Jó, egyelőbb mögé. Ági, akkor erről nem tudom. Megnézem, jó? És akkor jó. Viszont én két dolgot is fogok kérni. Elmaradásban vagy. Több minden, ugye? Igen. Egyrészt a lárványában kéréshez kellene a két cégnek. És még ezt is kéne mondani. Igen. Igen, és a elhangzott testületi ülésen azt hiszem, hogy Pomáznak van olyan rendelete, igen, nem találtam meg a honlapon, de azt ígérted, hogy átküldöd. Én azokat megtaláltam, és el fogom küldeni. Igen, az a, hogy gyakorlatilag szabályozva van, hogy a ingatlan, hogy tulajdonos hogyan tárolja a ingatlanon belül. Ingatlanon belül az ilyen hasznos dolgokat. Erre lennénk a Timivel nagyon kíváncsiak. De mondom, én nem találtam meg Tomászonnak. Jó. A másik, amit elfelejtettem mondani, hogy szó volt arról egy hónappal ezelőtt, hogy egy klímaakciótervet készítette az önkormányzat. Azért is lenne célszerű, mert a jövőben, amik kiírnak Európa Uniós pályázatokra, lehet, hogy az önkormányzat ilyen certifikációval könnyebben fog tudni pályázni. Kaptunk két pályázatot, nagyon különbözőek által. Fogunk ezért bekérni még. Úgyhogy igazából ez a dolog ez most itt tart. Ugye az egyik ára elhozom 1,5 millió forint, a másik az 2,5 millió forint. Viszont, hogyha már azért ennyit költ az önkormányzat, ennyit költene esetleg az önkormányzat, akkor tényleg csináljunk egy olyan objektív, kidolgozott tervet, ami tényleg a településen elérhető adatokból készül, és akkor nem valami ennél. Nagyon egyszerű. Egy általánosságban. Igen, hát hogy ez azért még folyamatban van. Jó. Befejeztem. Még valami? Akkor is jön a 10 pontos akció. Én hallottam egy apróságok, hogy én megkaptam az a túlevelet, és tök jól köszönjük tényleg
hogy kiment hozzá a kisokos, akkor várjunk, mert Tíme küldött nekünk tájékoztatót, hogy mik történtek, és ezeket egyfelől megköszönném. Még akkor szerintem az nagyon jó lesz, hogy a kisbíróban akkor megjelenik a talajterhelés, meg a kutas dolog, erre szerintem nagy igény lesz. És bocsánat, de erről az ászról, mert magát a tervet az csak délután kaptuk meg, és hát akkor már úton voltam jószerűen, hogy ez mennyiben más, mint a múltkori vagy? A múltkori az egy intézkedési terv volt, ami arról szólt, hogy a következő év, az idei év folyamán milyen határidőkkel, milyen kockázatkezelést végez az önkormányzat, amivel megbízta a polgármestert meg a jegyzőt a kialakítással. Ahhoz képest, amit most kiküldtem, ez részhatáridőkre pontja le ezt az idei évi feladatokat, ami tulajdonképpen konkretizálja azt, hogy egy ilyen integrált kockázatkezeléshez miket kell elvégezni, milyen szabályzatokat kell elfogadni, milyen munkafolyamatoknak a kockázati értékelését kell elvégezni. Amit most kiküldtem, ez az, amit testőleg külésen, hogy mondtam, hogy ez ma érkezett. Igen, azért nem is volt időm már olvasni. De ez még bizonyos javításokat kértem a belső ellenőrtől, mert ő készített ezt előtti. Úgyhogy ezt ma kaptam készen azért tovább. És akkor ezt, ugye ha ezt végignézzük, meg összeáll, akkor ezt a az ÁSZ vizsgálat alapján 2018-ra és 2019-re kell elvégezni ez alapján. Van, aminek ugye május 31-es határidőt szabad. A határidőt, igen. Oké. Okay. Jó. Egyébként nem úgy valakinek? Meg akkor így csak azért, nehogy magába beszélni. Hogy Alinak adtam, de átküldöm. Ott van. Szerintem érdemes lenne ilyen irányba is elmozdulnunk a szociális támogatások terén, tehát hogy bővíteni, más szempontokat is bevezetni. Szerintem de már beszéltünk a témában, hogy valószínűleg emelünk lehetőséget, tehát hogy magasabb lehet a jövedelem. Az egyfelejt jövedelem. Persze. Sőt, a segély összegény 28.500 forintot, azt megszűnt. Jó. Ez is persze, tehát hogy szerintem nézzük meg, hogy milyen lehetőségek vannak még. Ne csak hanem legyenek egyébként szerintem a rászorulók szempontjából tervezhető támogatások, amikről tudnak, hogy nem csak eseti, meg nem csak ilyen, hanem ahogy a születésig lehet tervezni, hogy ez az önkormányzat tuti születéskor ad az újszülöttnek 100.000 forintot, hogy legyenek ilyen típusú tervezhető szociális támogatások. De nyilván ez csak kiinduló pont, meg vitaindító, meg... Igen, aztán majd hát eddig azt mondtam, hogy vissza kell fizetni. Mármint, hogy a normatívát, nem? Nem azt mondtam, hogy az nem a 100.000-et, tehát csak hogy legyen 30, vagy bármi, meg... Tehát, hogy ez volt a probléma, hogy vissza nem tudjuk felhasználni a rendelkezésünkre. Én nem néztem be, nem hasonlíthatjuk majd a milyenkével össze az első tehát azt hiszem. Én nem is az összegeket, hanem a metódust, a hozzáállást. A kérdőnek a majd oda nézhetsük mi is. Átküldöm. Persze, és lehet javaslatot tenni a népületi bizottságon. Minden tovább. Ezt akkor a következő bizottsági ülésre be kell elvinni, azért, hogy a munkaterv szerint ugye a következő márciusi testületi ülésre van ennek a munkásítása? Nem, később van. Nem emlékszem, bocsánat. De viszonylag korán van, ezt tudom. Én mondtam a március évig, ezzel akkor jövő héten előnk, ami jó van, és akkor valami egy jó van. Meg akkor átküldöm, akkor mindenkinek kell fontosan.
beszélőt, van egy önjelölt képzőművészünk, aki megtalálta az összes szabad felületet, ahol jó, igen, jó. De szépen próbálkozni. Mert több alkalommal egyeztetünk a közötti megbízottal, és a holnapi nap fog elmenni a feljelentésünk. A mély útnál lévő buszmegálló, a Rózsa utca és a Garantnál a padok. De mi dolgok volt kamera is az egyikre szemben? Ezt azt a kommunikatőt pont, aki feladta a posztot azért. Igen, és a tárgyalkozó busznál. Ezek miatt tudunk mi feljelentést adni. Meg a notárfázis. Ezek miatt tudunk mi feljelentést adni. Van még egy csomó, mert a gátok is megyünk. Tehát ezekben tudunk mi feljelentést tenni. Egy dolgot kért a körzeti megbízott, egyeztetett. Már voltak kint helyszínelők, és ma ki kellett menni tőlünk is valakinek, hogy megnézze, hogy ez állagsérelem nélkül eltávolítható-e. Egyetlen egy helyen az üvegről lehet csak most, egyébként nem. De azt kérték a helyszínelők, hogy amíg nem jeleznek vissza, addig lejöjjönnek hozzá, úgyhogy köszönnek kell szólni. Jeleznek, hogy a lehető legnagyobb. Egy kicsit lejöjjönnek a felújításra. Ági, az nem segítség tényleg, hogy a posztot fölrafó, ugye ki először ezt megosztotta a fegyünkön, ő írta, hogy a tehát ott van egy kamera, egy biztonsági kamera, amely pont rálátott, nem rögzítetnek közfelületen, tehát ezt így akár el is felejtettük. Biztosan tudom, hogy a közveti megbízott is olvasta ezt a posztot. Ha ő erre nem reagált, akkor szerintem pont azért tette. Ő ezt nem olvalt annak a további problémát okozni. Jó. Még valami? Jaj, nem, hát tudják, hogy ki van. Igen, az elkövető megvan. Az elkövető megvan. Igen, igen. Mert az egész környéket körbefirkálta, elkapták, és megvan a védjegye. Már egy részt elismert, és akkor most bízunk benne, hogy ezt is el fogja ismerni, de hát ugye ehhez kell egy feljelentés. Nem, mi már azt már javasoltuk, de hát mint nem lehet lemosni. Így aztán sokkal lehet beszélni. Hát igen, de ahhoz tudod kell egy bírósági döntés, amiben mondjuk közül kára itt. Meg mondjuk, hogy mi nyilván egyeztetnék, hogy már így szóval egy munkában vagyunk, koncepció, meg mindenféle gondolkodunk, hogy azt Miklósnak mondtuk, nem tudom, hogy elvileg kéne csinálni a településnek útkában, a helyi rendeletet az útkában tartásolva. Az 5/2004-es kétkernyelvben az alapján. Akkor valami koncepció, akkor... Most is vannak benne olyanok, amiket most is be kéne tartani. Na, jó, rendben, akkor ez is ebben folyamatban vagyunk. Nagyon gábor van az egyébként. Igen, még az egyetek robotban, őt Komászomata megtaláltam, van egy a helyrendelő ingatlan tisztántartása, de át fogom mindjárt küldeni. Van például egy olyan pont, hogy az ingatlan lomb szabadon nem tárolható. Kettes pont, az ingatlan hulladékot a kerti komposzt kivételével csak zárt tárolatdénben szabad tárolni. A tárolatdénnek olyannak kell lennie, hogy a benne tárolt hulladékhoz rákcsálók, rövők ne félessenek hozzá, a szennyezetnek ne kerülessen ki. Szóval itt elég sok minden eléggé szigorúan le van írva, ezt átküldöm akkor a jelszőt. Hogyan tudod meghatározni? Az neki egy érték, mert az a cserép az egy 1940... Általában ezeknek a rendeleteknek van egy ilyen felsorolásos mellékes, egy ilyen fogalommagyarázat, értelmező rész. Egyértelmű, mert
Nagyon sok kérdés. Nem az, hogy ezzel fogunk is említni. Én akkor ezt most elkezdem. Játszőkukacra? Hát, oké. Még egyéb? Senki többet? Akkor köszönjük szépen, hogy elvállalkozottok itt. Köszönjük szépen.